Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mit gondol. Kezdjük is el. Mi újság vele, mi újság ezzel a szeretett személlyel. Lássuk, mit lehet róla tudni. Mi újság a szeretett személlyel, mi körül járnak a gondolatai, mi van vele. Úgy látom, hogy állandóan a terheket nézi ő is, annak ellenére, hogy nagyon magányos, és nagyon magába fordult, mégis a gondolatai állandóan a nehézségek, a problémákra irányul, és lehetséges, hogy mindenből, amit csak hall, abból azt hallja meg, hogy mi a probléma, tehát mi az, ami őt akadályozza az ő vágyaiban, vagy az ő dolgaiban. Nagyon-nagyon negatív most, nagyon-nagyon rosszul éli meg a dolgait, az életét, úgy látom. Na de akkor megnézzük itt az ellenséget, hogy milyen problémái vannak. Lehetséges, hogy ő neki anyagi jellegű problémái is vannak. Lehetséges az is, hogy ő egy újrakezdést, egy új életet, egy új életszakaszt szeretne kezdeni az életében, és ahhoz mondjuk pénzre lenne szüksége, anyagi forrásokra, de ez nincs benne, nincs elég, és ez teljesen beteggé teszi. Lehet, hogy ez a betegség tulajdonképpen most az jön itt közben, hogy úgy magával, vagy maga mögött kellene hagyni valamit, amíg rákérek a tolvajra. Vagy a kapcsolatokhoz fűződő elvárásait, gondolatait, nézeteit kellene maga mögött hagyni, vagy egy kapcsolatot kellene maga mögött hagyni, és ez is problémát ahhoz, hogy ő új életet tudjon kezdeni, vagy újra tudja gondolni a dolgait, vagyis az életét új mederbe tudja terelni egy másik szinten, ahhoz neki a meglévő kapcsolataival összefüggésben kellene hátrahagyni szinte mindent, úgy látom. És ezeken járnak a gondolatai, de nézzük, hogy mit jelent itt a gondolat. Mi az, amit ő még... Igen, összefüggésben vannak itt a vágyaival az előzőek, amiket elmondtam, azzal, hogy újra és újra a semmiből az elméjébe villan az a félelem, hogy maga mögött kellett hagyni, mondjuk lezárt egy kapcsolatot, vagy le kell zárnia egy kapcsolatot, ugye már itt is volt utalás, hogy azt ahhoz, hogy ő újat tudjon kezdeni, vagy úgy gondolja, hogy újat tudjon nyitni, ahhoz neki valamit számára igen fontosat le kellene zárni, és ez elképesztő félelemmel tölti el. Na és akkor nézzük azt, hogy még itt a bíróról mit tudhatunk. Hát a bíróról ugye azt szoktam nekem a bizonytalanságot szokta jelenteni, de valójában ez egy döntést is szokott, igazságot is szokott jelenteni, és most én inkább ezt a döntést jelentem, vagy jelentését érzem itt fontosnak, hogy egyfajta döntés az ő neki
azt az eredményt produkálta, hogy ő nagyon egyedül érzi magát, nagyon nagy veszteségnek éli meg, hogy távol kell lenni az érzéseitől, hogy ő eltávolodott az érzéseitől, eltávolodott attól, ami számára az érzelmi biztonságot jelenti, és ez összefüggésben van a gondolataival, mindennel. És persze hát látjuk, azért is gyötrődik ennyit, mert hogy nagyon egyedül érzi magát, nagyon kiszolgáltatottnak, magányosnak éli meg az életet. Lássuk akkor, hogy ebbe hogy jössz te ebbe a képbe, tehát ez a néző, vagy ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak, mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak, lássuk. Mit gondol a nézőről, a nézővel kapcsolatban ez a szeretett személy? Lehetek a múltban veled kapcsolatos álmai, vágyai, tervei, reményei elég komolyak, viszont történhetett valami, ami mindkettőtöknek fájdalmat okozott, nagyon mély fájdalmat, tehát ilyen traumaszerű megrázkódtatást okozhatott. De megnézzük, hogy mi itt a levél. Mi volt itt? Lehetséges, hogy itt neki a családjával, és ez lehet a születési családja, de lehet a jelenlegi családja is, a családjával kapcsolatosan kellett olyan dolgokra ráébrednie, vagy olyannak látni ezt a családot, amit korábban nem látott, és olyan, mint amikor kinyílt a szeme valamire, vagy megértette a helyzetét, vagy megértett bizonyos helyzeteket, amit korábban nem tulajdonított neki jelentőséget, mert azt gondolta, hogy az nincs hatással az ő életére, hát nem foglalkozik vele, és ez most olyan, mintha ez ilyen villámcsapásként érte volna, és rádöbbent volna, hogy dehogy nincsen, hát hiszen emiatt van, hogy ő nem tudja a reményeit, a vágyait megélni. Na, mert hogy itt a reményre kérek, hogy milyen reményei voltak neki. Hát úgy látom, hogy elég sok illúziót táplált ő. Például a megújulással, egy újrakezdéssel kapcsolatosan, hogy akkor, ha meg például vannak olyanok, akik bizonyos bolygóállásoknál vannak olyanok, hogy az első gondolatuk az, hogy gyermeket szeretnének, ha valakivel megismerkednek, akkor ő már mindjárt rögtön a gyermeket látja a másikban, a gyermekének anyját, apját, vagy tehát, hogy hogyan lehet, hogyan tudják azt ők megélni, és akkor ez a csoda tölti be az egyént, mindaddig, ameddig rá nem ébred a valóságra, mint itt is, hogy a gyermek például, vagy egy új kezdet ürességet hozott is, és nem lett meg a csoda, amire ő várt. És ez lehet az, amire most így ráébredt, hogy illúziókat kergetett, hogy hamis vágyakat ébresztett saját magában, és azt éberben tartotta, és hogy semmit nem változtatott meg az életében, és most így ilyesmivel szembesül, ami aztán teljesen letagrózta,
hiszen itt azt látjuk, hogy a lelkész és a szomorúság ez ilyen depresszió mélységű letagrózást jelent. De itt még a lelkészre kérnék szépen. Mint az előbb mondtam, hogy a bírónál általában nem jelenti az igazságot, de itt most határozottan azt érzékelem, hogy a sós egyfajta igazságot mutatott meg neki, hogy a nehézségeit, amit ő belül megél egy találkozással összefüggésben, vagy általában véve az emberi kapcsolataiban, azt valójában az ő saját rossz fókuszú, vagy túlságosan színes szemüvege okozta, és ha leveti a szemüvegét, akkor meglátja az igazságot, és olyan, mintha most ez történne, és valahogy neked ebben szereped van, vagy te voltál az, aki olyat mondtál neki, amitől ő levette a szemüvegét, és meglátta az igazságot, vagy amit mondtál neki, azon ő elkezdett gondolkodni, és a te hatásodra belátta azt, hogy le kell vennie a szemüvegét. Tehát vagy arra ösztökélte a te közreműködésed, hogy meglássa az igazságot, vagy arra, hogy le kellene venni, hogy van szemüveg rajta. Tehát, hogy valamit felismert általad, és ez nagyon-nagyon nagy jelentőségű az ő életében. Na és akkor megnézzük, hogy egyébként mit érez irántad, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban, mit érez iránta, mit érez az a szeretett személy a néző iránt. Hát most már nagyon sok utalás jött ki, úgyhogy valószínűleg ez egy olyan kapcsolat a tietek, ahol nem vagytok így együtt, ahol nagyon ritkán találkoztok, vagy távolságtartás van, és az ő elgondolásában nagyon fontos szerepet játszik az anyagi világ és annak a hiánya, ahhoz, hogy ő új életet tudjon kezdeni veled esetleg, vagy mással, ezt még nem látom. Ahhoz ő neki mindenképpen a pénz az, amit első helyre sorol, hogy az arra volna szüksége, de úgy látszik, hogy nincs. És ez minden, ez mondjuk egy 300-as tudatszint alatt mindenkire ez jellemző, kivétel nélkül mindenkire. Akik itt ülnek és nézik ezt a videót, mindenkire. Mert akiknek a 300 fölött van, azok nem ülnek itt és nézik a videót. Na, szóval nézzük a katonatisztet, hogy mit csinál, mit jelent itt ez a katonatiszt. Megint ez jön ki, hogy ő gondolkodik azokon hát igen, illúziókon, amit a családjában megélt, és különösen egy személlyel kapcsolatban, aki nagy hatással van az életére, és állandóan sakban tartja őt, állandóan döntésre kényszeríti, állandóan vigyázálásba kényszeríti. Na, nézzük akkor itt a találkozást, hogy az mit jelent a látogatás. Miért van itt te veled kapcsolatos lehet, hogy a veled való találkozás indított el benne egy olyan mély gondolatot, érzést, hogy itt valamit mélyen lelkileg le kell zárni magában is, meg az életében is,
És akkor nézzük a kevés pénzt, mert ez még nem nagyon rólad szól, hanem sokkal inkább róla, de elképzelhető, hogy ő most nem tud rád gondolni. Úgy látom, igen. Tehát ő olyan nagyon magába zuhant, magába szakadt, hogy nem tud rád gondolni, csak a saját nagyon mély állapotával van elfoglalva, kilátástalansággal, hogy elhagyta őt a teremtő, csak erre tud fókuszálni, és akkor most itt mondom, tehát hogyha valakinek ilyen gondolata van, hogy elhagyja a teremtő, akkor az nagyon-nagyon rossz irányt mutat. Tehát bármi történik, egy biztos, hogy a Jóisten, az univerzum, az nem csinál olyat, amit nem mi magunk kértünk volna, most vagy korábban. Tehát mindent magunknak köszönhetünk, kivétel nélkül mindent. Ha tudunk róla, ha nem. És a teremtő próbálja helyrehozni a mi hibáinkat, de újabbakkal tetézzük akkor, amikor ilyen hibáztatásokba esünk, sőt nagyon gyakran előfordul, hogy elkezdjük szitkozódni, meg néhányan a másokat hibáztatnak, és azokat szidják, és ezzel mind-mind erősítik azt az energiát, ami majd vissza fog jönni, mint egy bumeráng, és a saját életét teszik vele tönkre. Úgyhogy ez a szeretett személy, azt hiszem, hogy a korábbi tetteinek következményeit éli meg most, mert nagyon-nagyon negatív, azt látom. És mondom, elég csak ennyi hozzá, hogy nincs meg bennünk a bizalom, hogy mindig jó az Isten, hogy ő mindig jót hoz. Az univerzum a kedvünket keresi, de ha mi hülyeségeket beszélünk, akkor nem tud nekünk jót adni, mert neki ő nem írhatja felül a mi szövegünket, a mi gondolatainkat. Ja, és akkor itt a másik dolog, hogy azt hiszük, hogy ha most itt szép szavakat mondunk, meg lájkolunk, és közben pedig a belsőnkben pedig utálat van, érzés szinten, vagy gondolat szinten, csak át is fut rajtunk, de hogyha meg agyalunk rajta, akkor az sokkal erősebb, mint amit kimondunk, úgyhogy így ennek sokkal nagyobb ereje van, és az fog teljesülni, amit mi gondolunk. És nem számít, hogy most mennyire felszínen szép és jó dolgokat mutatunk, ha gyűlölet és harag és indulat van bennünk, akkor azt fogjuk megtapasztalni az életünkben, még hogyha szeretet, jó szándék van, és nem csak látszatban, hanem cselekvésben. Azt hiszem, a tegnapi videóban mondtam már ilyet, hogy például amikor az adok-kapok egyensúlyról beszélünk, itt mindenki arra gondol, hogy én milyen jót teszek a másikkal, és vagy mit nem, viszont arra nem gondolunk, hogy mi közben mit veszünk természetesnek. Mit veszünk úgy, hogy kapjuk ingyen, vagy kapjuk, hát bele sem gondolunk, hogy ingyen. És hogy semmi nincsen ingyen. Semmi, de semmi. De a nagy mindenségben mindenért fizetni kell, mindenért. És amiért nem fizetünk, erre szokták mondani, hogy vannak a kis dolgok, vagy vannak a dolgok, amiért amikor kapjuk, akkor elég a pici fizetség is, a legtöbbször a köszönöm. Egy teljesen tiszta szívvel kimondott köszönöm, de hogyha ezt így nem köszöngetjük meg, hanem csak úgy elfogadunk dolgokat, akkor elkezdenek felgyűlni. És például egy asztrológiai képletben azt is látható, hogy valaki egész életében ilyenféle köszönöm megfizetésekkel tölti, például lásd én egész életemben mindig tudtam, hogy nekem fizetni kell, és ez így nem is volt vele gondom. Tehát így, ez így nekem ilyen természetes volt, nem én tudtam, hogy miért,
míg másoknál meg azt láttam, hogy ő meg mindig kap. És akkor utána, miután már látom így ezt például egy képletben, egy horoszkóp képletben, azt látom annál a másiknál, hogy ja, hát ő meg előző inkarnációiban ő nagyon szépen, tisztességesen mindent mindig ott, és akkor fizette meg, amit kapott, amikor éppen aktuális volt, hát én meg éppen nem, és akkor ebben az életemben nekem ezt törlesztenem kellett. Na már így működnek, ilyen szinten működnek a dolgok, és valójában ez a karma, amit sajnos nagyon félrevittek az emberek, mert az ok-okozata, az ok és a következmény törvénye a karma, és ez is beletartozik, hogy ha én adok, akkor majd kapnom is kell, ha kapok, akkor meg adnom is kell, és hogyha mindent, jó szót, kedvességet, mindent, ezt így ez a személy is valószínűleg ebben a helyzetben van, mint ahogy én voltam egész életemben, tehát én most csak ezt látom az ő képletéből, vagyis ezt érzékelem, hogy az ő érzései olyanok, mint amikor én törlesztettem, és talán most már lassan a végére járok, de például így ezzel a videóval is vannak olyan emberek, akiknek törlesztek, illetve most már vannak olyanok, akik már érzéseim szerint tartoznak. Nem tudom, ez hogyan van, ilyen sok apró energiaszálat látok, és van, amelyiken még mennek oda-vissza az energiákon, amelyiken már nem. Én valahogy így érzékelem ezeket most. Ezért szoktam mondani, hogy ne csináljunk több karmát magunknak, ezért célszerű mindenhol erre figyelni az élet minden területén, és javaslom, hogy amit elmondtam most példát, az, mit én megéltem, azt úgy átgondoljátok, hogy ti hogyan vagytok, mert annyira nem volt úgy jó, hogy mindig azt éreztem, hogy tartozok és fizetnem kell, úgyhogy ez a szegény is most így éli meg. Tényleg sajnálom, és veletek kapcsolatban szerette, vagy lenne vágya is, és láthatóan itt kell neki most a legnagyobbat fizetnie. Lehet, hogy felétek van ez a nagy tartozása, és azért ilyen nehéz, elképzelhető ez is, hogy kettőtök között van meg ez a nagy különbség, amit ő most fájdalom szintjén tud be. Úgyhogy azért megnézzük, hát ha jobb lesz a következő néhány nap, hát ha valami pozitív változás mutatkozik. Úgyhogy a kérdés az, hogy mire számíthat a néző ettől a szeretett szemétől a következő néhány napban, mire számíthat. Jaj, ez a szegény. Nagyon, igen, nem nagyon lehet azt látni, hogy képes lenne ezen túllendülni, ezen a jelenlegi állapotán. Hát a szeretet a szívében az ott van. A szívében, lelkében érzi ezt a nagy szeretetet, és ez segít is neki, ösztönzi is őt, de az özvegyemberre kérnék szépen. De ahogy láttam az előbb, van neki a környezetében valaki olyan, aki állandóan pusmog neki, és most is ez van, hogy hiába érzi ő, hogy merre kell menni. És ezzel nagyon sokan vagyunk így, hogy tudjuk, érezzük, hogy mit kellene csinálni, és nem tesszük, mert valaki jön és lebeszél bennünket. És ővele is ez történik, méghozzá ott a környezetében is marad minden a régiben.
Katonatisztra kérek. Hamis reményeket táplál azzal kapcsolatban, hogy lehet, hogy új munka, vagy egy új lehetőség, ami adódik a számára, akkor az majd segíteni fog neki egyrészt felejteni, másrészt pedig, hogy ne azzal foglalkozzon az elméjében, amiről az előbb beszéltem, nem fog segíteni. Úgyhogy azon túl, hogy nagyon mélyen ott vagy a gondolataiban, az érzéseiben, és nagyon megráztad valamivel, amit mondtál neki, vagy tettél, ezen túl semmi biztató, vagy semmi jóval nem tudnak biztatni, már olyan szempontból, hogy ő fog-e közeledni hozzád, de azt igen, hogy ő egy nagy gondolat cunamit indítottál el benne ezzel, és tulajdonképpen erre van szükségük az ilyeneknek, mindannyiunknak egyébként, hogy elkezdjünk agyalni, és átgondolni, és az egész életünket átgondolni, hogy mi a valódi fontos, mennyire látszatét életet élünk, és ő is ebben a helyzetben van, hogy a látszat életét hagyja hátra most éppen, de még csak nagyon a tudata mélyén. Hát ez várható a következő néhány napban, egy hétben ennél a szeretett személynél. Köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, ha megírjátok kommentben azt, hogy ti hogyan minősítitek a tartozás egyenlegeteket, hogyan gondoljátok, hogy például ti fizettek-e, vagy nektek fizetnek ebben az életben. Kíváncsi vagyok arra, hogy ezt hogyan élitek meg. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat is, és amíg találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!